Büdös kurva játkó, nem voltatok még megpofozva? Nem voltatok még megpofozva? Anyátokat basszam meg azt, te büdös patkányok! What music are you into? I like this. It's very grown up. Tudtam jó haver, hogy milyen a világ. Köröskénynek hívnak, de rám adták az MC Isti nevet, és most már nem érdekel semmi. Hát megőrülök! Kövekkel, ha ingálom, vasakkal, dobozokkal, festékes dobozzal, mindennel! És nem lehet nyugton maradni. Ilyeneket hallok. Hogy nem találok nyugalmat. Ávópince. Mindenféle szar, büdös, mucskos dolgok vannak ebbe a világba. És én ilyen világba élek! Tehát az a helyzet, hogy ugye... Kurva anyádat! Régen voltam a neten, bassz meg. Bassz meg. Állj, vokas. Tehát az a helyzet, hogy ugye... Kurva anyádat! Mi a faszom van? Anyád menjen el dolgozni, Tóth Ádám, büdös kurva geci!